Hogyan juthatunk tetőfelújítás során a leghosszabb garanciához? Amikor otthonunk fedelét újítjuk fel, nem csupán évekre tervezünk vele, hanem évtizedekre, akár egy egész emberöltőre. Ezért nagyon fontos, hogy megvizsgáljuk azt, hogy a tetőcserépgyártó milyen garanciát, milyen időtartamra vonatkozó garanciát biztosít a termékeihez. Az állam szabályozza, hogy minden gyártónak legalább 5 évre kötelező alkalmassági időt kell vállalnia az általa előállított tetőrendszeri elemekre. Az ezen felüli szavatossági idő a gyártó saját tapasztalatain alapuló garancia. Terrán esetében 50 év. Tóth Szabolcs regionális marketing igazgató szerint az 50 évre vállalt gyártói garancia nem csak a termékek minőségét fémjelzi, hanem a gyártócég megbízhatóságát is jelenti egyszerre. Nyilván egy gyártó arra alapozza, és akkor mer ilyen számokat mondani, hogyha olyan gyártástechnológiával rendelkezik, ami az adott iparágban egyedülálló vagy legfejlettebbek közé tartozik. A másik pedig, hogyha olyan cégről beszélünk, aki kellően nagy múltú, olyan tulajdoni körrel rendelkezik, ami lehetővé teszi, vagy előrevetíti, hogy vélhetően több évtized múlva is ez a cég ez föllelhető lesz a piacon. A garanciális időszak bővíthető, így a tető minősége is hosszabb távon szavatolható, ha a cserepek a hozzájuk gyártott márkaazonos kiegészítőkkel együtt alkotják a tetőt. Ezektől a komplex megoldásoktól azt várjuk, és az a tapasztalat, hogy ezek hosszabb élettartamúak, és ennek következtében több garanciát tudunk erre nyújtani. Ez plusz 10 év garanciát is jelenthet. A garanciát viszont vásárlás után minden esetben érvényesíteni kell. Ehhez a vásárlástól számított 6 hónapon belül vissza kell küldeni a gyártónak a számla másolatát. Ön tudta, hogy a terrált tetőrendszerekre akár 60 évre szóló garanciát is vállalhat a gyártó? Az önkéntes garancia 50 évig jót áll a betoncserepek funkcionális tulajdonságaiért. Teljes tetőrendszer megvásárlása esetén plusz 10 év garanciát vállal a cég. További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra még több hasznos információért. A Terrál szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi tető kialakításában.